Interjú a Majkával. 3, 2, 1 és... Ja nem, bocs. 2025 Ürtyúk Fesztivál. Hanyadik Ürtyúk Fesztiválotok, ami játszotok? Tegnap is mondom, hogy nem emlékszem. De most ebben a formációban kérdezem. Lehet, hogy abban nem emlékeztél, de most lehet, hogy tudod. Számoljuk ki. 2019-ben Orgazmo Postmortem, és utána volt Halálorgazmus. Az már lényegében ez a zenekar, nem tudom, hogy bele akarod-e számolni, vagy nem, a Orgazmo Postmortem. Szeretek csalni. 20-ban, 22-ben, 23-ban, 24-ben és 25-ben. És nem tudtam követni, hogy hány ujjamat nyitottam ki. Így, én adok egy 6-at. Igen. Az első Krono interjúm, az biztos, erre nagyon büszke vagyok. Ezt szeretném elmondani, köszönöm. Ürtyúkból ez szerintem a 3. 4. Na, én meg ugye az egyiken nem voltam, mert akkor tegnap emlegetett, amikor hánytam, meg fostam otthon. Ürtyúkon? Igen. Komolyan? Igen. Miért nem hoztad ezt a produkciót ide? Mi? Jó étvágyat közben, Gergő. Köszönöm szépen. Kicsit izgulok, mert a következő zenekarnak is én vagyok az énekese, és kicsit a végére szerveztem, és Melyik ez a zenekar? a Geco és a de most nem azzal van interjú, azt tudom, de hogy minden zenekart meg aztán én is hívtam vissza nagyon, és emiatt volt csúszás. Muszáj megkérdeznem az összes többi kérdés, amit minden zenekarnak felszól. Hogy találkoztál ezzel a fesztivállal? Mi volt az a hívószó, ami ide rángatott téged? Engem maga az Ürtyúk hívott, a Pörkölt projektnek a dala az nagyon jó kifejezett sok mindent, ami ide való a fesztiválra, és akkor így magától kialakult, és én lettem a szervezője, így alakult. Tök véletlenül? Igen. Azt azért tudni kell, hogy a Krono az nem mindig így nézett ki, ahogy most. Tehát voltak tagváltások, ezért simán lehet, hogy igaza van neki is, és nekünk is. Igen, Marci szerintem 21-ben szállt be a Kronóba, úgyhogy a 22-es... Karantén alatt. Van. Ahogy arra emlékszem, hogy még a Raipincében próbáltunk teljesen máshogy. Közben volt nem tudom hány gitáros sere, és én maradtam. Igen, az első lemezünk. Rossz volt a többi, vagy Szálltam. szimpatizáltatok a Marcival? Miért ő lett a befutó? Mert szimpatizáltunk vele, Tóth Marci eleve zenélt vele különböző dolgokban, és milyen szint is, meg gitáros dolgokat is akart hozni, úgy passzolt, vagy nem is tudom, jött és jó volt. Már amikor még benne volt az előző gitáros meg a trombitás, velük csináltuk meg az első lemezünket, már akkor is egy-két dalt játszottunk, például a Tutira nem normális, és azt már Marci játszotta, így beletette a szintiket. Tisztelt Óra, akit majd látni fogtok.
Marci egyéni formációját már hívtátok-e ide, vagy egyéb zenekarát, amiben ő játszik? Tavaly a Borgal játszottunk, itt a Makrovizuál, az ott gyönyörű koncert volt. Igen, Lesz egy róla nem különleges soká dolog. videónk a YouTube. De valamikor a Tóth Játszottunk Marcival a Human Interface-szel. Human Interface-szel is játszottatok. És mással játszottál még ezen a fesztiválon? Próbálom, jó sokat. Ha már űrtyúk fesztivál, mivel másabb, mint az összes többi fesztivál? Ja, hát Nem a szervezőt akarom kérdezni. Szerintem azért, mert a Pintér Gergőnek a születésnapjából, egoizmusból ez így megszületett. aha. Na jó, ha megkérdezzük az egoistát, hogy ő maga mit mond, mi lenne az? Szerintem nagyon jól sikerül összeállítani a zenekarokat, meg ilyen, nem tudom, nagyon jó közönség alakul. De én már szerveztem más fesztivált is, és ott is így volt. De nagyon jó arcok jönnek, meg ilyen nagyon És kedves. az űrtyúk sajátossága az, hogy itt ilyen családias hangulat van, hanem Amikor beálltunk éppen ezzel a kronóval, akkor mondtam is Tisztelt Dórinak, hogy akik ott így tanyáznak hátul, olyan érzés, mint egy Tűfokán fesztiválon, amikor így várják a koncertet, az is ilyen kicsi, azt is valaha én alapítottam. Ilyen nagyon lazulós, nagyon szeretősbe megy át, nem tudom, hogy, és itt is valahogy áthatja valami, ami jóval több, mint ami. De azért is csinálom, mert mindig meglepetést okoz, hogy összeáll valamivé, amit senki nem teszi bele konkrétan azt úgy, hanem kialakulja magán. Én pedig remélem, hogy kellő iróniával veszik minden egyes szavamat, ami bármikor elhangzott itt a tegnaptól kezdve. Például ezt a mondatot. ezzel nem tudunk mit kezdeni. Egyszerűen vannak ilyen személyes dolgok, nem biztos, hogy mindent itt kell megbeszélni, de megértjük. Tehát, hogy Marci, te hogy tudnál erről nyilatkozni? Mitől más ez a fesztivál, mint a többi? Hát mert itt vagyunk. Én szeretem, ha valaki ilyen magasról kezdi a dolgot, egyebek. Mert a többi szarabb. Az önvezetés teljes mértékben hívtatja a szabad akaratot. Az önvezető autó titkos társasága már sorsolja az áldozatot. A biztosító társaság biztosítja a véletlen lehetőségét. A biztosító társaság biztosra mondja az esetleges esetőségét. A biztosító társaság biztosított róla, hogy senki nem hibázott, senki nem terhel a felelősség. Van szükség felelősség, szükség szor felelősség, szor szükség felelősség, szükség szor felelősség. Szeretnék harcolni egy olyan interjúért, ahol tényleg bele tudunk menni a mélységekbe, mind a múltkori zenekarral, aki miatt szóltam, és a mostani zenekarral, aki miatt szóltam. Úgy tudom, hogy a saját csatornánk alapítójának a kedvenc zenekara éppen jelenleg a Dupla Eutanázia. Ki az? Ő ott, Utanó Emil, aki a Malternatívot és a Malter Filmfesztivált is alapította. Elég szerencsés, mert van egy annyira ős dupla eutanázia dal, amit még szerintem nagyon senki nem ismer, pedig fenn van a megfelelő helyen, majd megmutatjuk, mert az a refrén valahol, hogy jaj, de vagy mi? Jöjjön már ide! Az a Elmegyek a gettóistofával beállni, mert félek, hogy egyedül érzi magát az ember. Hát tudja Adom ezt a dolgot. Malter! Van egy ilyen számotok? Igen, hogy Malter, van egy ilyen számunk, hogy Malter. Csába. Köszönjük szépen nektek a beszélgetést, remélem, hogy itt maradtok és még élvezitek a Fának a koncertjét.
A Gecót már meg se említem, mert ő alapértelmezett ezen a helyen. Kösz szépen az első Krono interjúmat. És örülök, hogy a saját tükörképemmel együtt beszélgethettem. Szevasztok! Számtalan ember hiszi, hogy mi egy és ugyanazon figura vagyunk. Ma csak 3 mondták, hogy tényleg.